Na hát jó estét kívánok mindenkinek, aki itt van velünk. Először is szeretnék boldog új évet kívánni mindenkinek. Remélem, hogy jól teltek az ünnepek. Én például a felső vonalamnál töltöttem a szilvesztert a Bedzolinál, és körülbelül 20 éve nem ittam ennyit, mint most. Nem tudom, hogy mi történt. Úgyhogy... De nagyon jól... Ja, a Chairman bónusz, igen. Nagyon jól telt a hétvége, úgyhogy remélem, hogy mindenki meg tudta ezt oldani a lehetőségek szerint. És hát mindenképpen el kellene indítani ezt az évet, és azt szeretnénk, hogy, hogyha mindenki egy picit több célt tudna elérni ahhoz képest, amit ebben az évben esetleg sikerült neki, bár azt kell, hogy mondjam, remélem nem haragszotok meg, de mi például majdnem mindent elértünk, amit akartunk, így Anitával. Tehát, hogy úgy tűnik, hogy az ember függetlenítheti magát valamennyire a különböző dolgoktól. Igen, azt szoktuk mondani, hogy ha nem tetszik a világ körülötted, akkor csináld meg a magad saját kis univerzumát, vedd körbe magad olyan emberekkel, akikkel jól érzed magad, beszélgess azokkal, akikkel jól érzed magad, ha lehet, ne nézegessél feltétlenül mindenféle negatív dolgokat, így is egy csomó be fog gyűrűzni, de ezeket ellensúlyozni kell, és hát már nyilvánvalóan, ugye sokszor hallottátok már ezt tőlem, de azért megint újra elmondom, hogy úgy tűnik, hogyha valaki kitűz célokat és halad a célok felé, akkor érzi azt az örömet, amit sokan boldogságként fogalmaznak meg, mert bárki végül is, lehet, hogy valaki jól él a többi emberhez képest, de mégis valahogy olyan, lehetne nagyon boldog, és mégis egy kicsit unalmas az élete. Azokról nem is beszélek, ugye, akik meg nem élnek túl jól. De gyakran azok az emberek, akik nem élnek túl jól, azok is boldogabbak tudnak lenni, mert kisebb célokat kitűznek, és elérik őket. És lehet, hogy az csak egy cipő, vagy egy tévé megvétele, vagy bármi más, de akkor örömet éreznek. És talán innen ered ez a elfuserált mondás, hogy a pénz nem boldogít, mert ez így nem igaz ebben a formában, mert önmagában a pénz még soha senkit nem tett boldogtalanná. Oké? Tehát, hogyha valaki nem volt boldog, az nem azért nem volt boldog, mert túl sok pénze volt. Pontosan inkább erről van szó, hogyha valakinek nagyon sok pénze van, lehet, hogy nem tűz ki annyira célokat, hiszen már majdnem mindent elért, és egy kicsit belefásul. Úgy minden megvan, nem érdekli semmi. És ezért gyakran a nem tehetős emberek boldogabbak, képzeljétek el. És ez mind ezért van, mert valamit kitűzött, és haladt feléje, és elérte. És ha újra kitűz valamit, újra haladt feléje, és újra eléri. És erre biztatok mindenkit, hogy akár csak kicsi célokat is, de tűzzön ki, és pont ezért rendkívül jó alkalom ez a C9-es kihívás, vagy C9-es elindulás is itt az év elején, mert azt gondolom, hogy ezt például bárki meg tudja csinálni. Tehát nem mondhatja senki azt, hogy nem képes 3 napig koplalni. De olyan nincs. Aztán utána meg már ugye egyre jobb. A Karcsi 2-t mutat, de mivel a harmadik napnak a vacsorája, ez mi? Nem tudom, majd elmagyarázza. 2,5. Hát, azért valljuk be őszintén, a harmadik nap a vacsora pillanata az, amikor már eufórikus hangulatba kerül az ember. Na jó, egyezünk ki 2,3 napban. Na mindegy. Az a lényeg, hogy ennyit mindenki ki tud bírni, és ugye a jó hír az, amit sokan el szoktak mulasztani, hogy nem olvassák el, hogy vannak korlátozás nélkül fogyasztható ételek. Ilyen például, csak egy ötletet adok, a jégsaláta. Hihetetlen felfedezés volt, hogy egy jégsalátát, ha az ember nem is tud egyet megenni egyszerre, komolyan mondom, olyan nagy, és ropogós, és finom, és édes, és így tovább,
Tehát, hogyha valaki nagyon nem bírja, akkor egyen meg egy fél jégsalátát, és kész. No, tehát visszatérve erre, hogy kezdésnek nagyon, nagyon jó lesz ez egy ilyen megfelelő lépcsőfoknak. Már január közepéig el is lehet érni az első célt, és ez így tök jó. Aztán meg a következő lehet az, hogy csináljunk egy kicsit több forgalmat, akár egy ponttal is többet, mint mondjuk az előző hónapban. Értitek? Tehát egy ilyen kicsi olyan célt is ki lehet tűzni, amit az ember elér, és akkor úgy érzi, hogy hát elértem egy célt. Oké, meg kitűztem és megcsináltam. Ugyanis a magabiztosságnak ez az egyik fő összetevője, hogy az ember néha elér célokat. A másik összetevője egyébként, ez nem fog mindenkinek tetszeni, de a kompetencia, más néven a hozzáértés. Tehát, hogyha valaki csak abban tud egyébként magabiztos lenni, ahol megvan a szükséges hozzáértése. Ez van. Tehát, hogyha valami nem megy, akkor meg kell nézni, hogy mit lehet még ott megtanulni. Milyen dolgot lehetne... Az a helyzet, srácok, hölgyek, hogy tanulás nélkül nem tudunk magabiztosak lenni. Ugye, amikor kimegy az ember felelni, most látom, ugye 8-os a Leventénk, és majd lesz a mi felvételi, igen. És én még emlékszem arra, hogy amikor én készültem, tanár úr kérem, én készültem, igen, az iskolában, amikor készültem, akkor úgy mentem ki, hogy nem tud olyat kérdezni a tanár, amire ne tudnám a választ. Nem tudom, hogy kivel volt így, hogy véletlenül készült aznap. És bizony, amikor nem készültem, ott súnyogtam és húztam a belemet, és rettegtem, hogy felszólítanak. Azt hiszem, ezt mindenki átélte. És ugyanez van az életben is, bármilyen területen. Ha te fel vagy készülve és kompetens vagy abban a dologban, amivel foglalkozol, akkor bármit kérdezhetnek, és ezáltal magabiztos leszel. Oké? És ha magabiztos vagy, és még plusz, eléred azt, hogy kisebb célokat kitűzöl, és elérsz néhányat, és kialakul benned az, hogy na lám, meg tudtam ezt is csinálni. Na most egy picit nagyobbat, és ezt ma kell elkezdeni igazából, mert tegnap már nem kezdtük el, akkor ma, és nem holnap. Tehát ez nagyon fontos. Én itt majd a végén jobban kifogom kicsit fejteni a második részben ennek a kis összejövetelnek, amit így a célokkal kapcsolatban összeszedtem nektek. És viszont most át is adnám a szót a Léránd Karcsinak, aki szintén elért ebben az évben komoly célokat, hogy mondja el, amit ő szeretne, és hallgassunk meg majd még egy előadót. Úgyhogy akkor Karcsi, át is adnám a szót, aztán majd én folytatom a vége felé. Köszi! Köszönöm szépen, Pisti! Hát én is üdvözlök mindenkit, úgyhogy remélem mindenkinek lement a beigli, meg az egyéb édességek, mert hogy két nap múlva indul, nem, három nap múlva indul a mandula, nem, két és fél, mit tudom én, szóval szerdán indulunk, 6-án, remélem mindenkinek megvan a C9 doboza, és ezzel kapcsolatban szeretném akkor mutatni, hogy megcsináltam azt a csoportot, amit úgy hívnak, hogy C9 Challenge Go 2021, ez a Messenger csoport. Ebben majd légy szíves, akiket már beraktam, akkor vegyék föl azokat a személyeket, de csak is azokat a személyeket, akik részt vesznek ebbe a C9-ben, jó, mert a többieknek nem fog mondani semmit, illetve lehet, hogy zavarni fogja a csipogás, és inkább ne frusztráljunk embereket, ha nem muszáj, illetve akik akarnak ebbe részt venni, mert nyilván azért, mert valaki C9-edik, nem feltétlenül akar ebbe a csoportba részt venni, bár annak javasoljátok, hogy akkor halkítsa le, jó, visszakapcsásig lehet némítani, és akkor nem fog mindig csipogni neki, hanem csak ha megnézi, akkor látja, hogy milyen üzenetek jöttek. Én nekem az a kérésem, hogy ilyeneket, csókjeleket, légy szíves, ne küldjetek, jó, senki. Tehát reakciót lehet, tudjátok, a reakciót azt jelenti, amikor így rányomsz erre a szövegre, és akkor földobja 5 vagy 6 félét, és akkor ott amilyen érzésed van. Ha éppen sírni van kedved, akkor sírós, tök mindegy. De kérlek, hogy ne nyomjuk tele ezt a csoportot, mert akkor az megint mindenkinél csipog. Ez egyébként igaz a utasi csoportra is, meg ugye egyébként ilyen messenger csoportokba, mert akkor tényleg idegesítő lesz, hogy mindig mindenkinek
baromira tetszik, ami föl van téve. Ha van hozzáfűzni valód, de tényleg mondjuk valami olyan, ami értéket képvisel mások számára is, tehát nem az, hogy hasmenésem volt, vagy bármi, hanem ami mondjuk tényleg valakinek mond valamit, akkor nyugodtan fűzd hozzá. De lehet olyat is csinálni, hogyha valakitől akarsz kérdezni, hogy megjelölöd őt, tudjátok, beírod a nevét, és akkor kukac, és akkor úgy a nevét, és akkor igazából neki fog menni. Látja mindenki, de akkor legalább ő is meg fogja kapni. Nem fog elvészni a sok üzenetbe. Jó, ezt csak azért akartam így elmondani, mert lehet, hogy valaki nem tudja ezeket az infókat, és inkább tudjon róla. Nyilván, aki nem indul a C9-ben, nem lesz fölvéve, tehát annak nem szól az információ, úgyhogy ezt csak azért akartam így bevezetőnek, hogy akkor így tudjatok erről. Pistővel arra gondoltunk, hogy akkor egy kicsit nyomjuk meg az év elejét. Készülünk egy start rendezvényre, majd ez még ma ki fog derülni, hogy mert még nem sikerült a Robival egyeztetni a Pistinek, hogy mert Robival együtt akarjuk Varga Robival, hogy fogjuk összehozni. Én szeretném, hogyha összejönne az, amit tervezünk, az egy sokkal látványosabb, nagyobb volumenű dolog lesz, úgyhogy akkor azt összehozzuk, és mivel hogy akarjuk, akkor ezért a Robinak esélye nincs arra, hogy ne jöjjön össze. Úgyhogy szerintem összehozzuk. Úgyhogy engem is tegyél be. Jó, Orsi, ja igen, tehát mindenkit a szponzora fog berakni, itt közben olvasom, Orsi küldötte egy üzenetet. Tehát az a kérésem, hogy majd Anita be fog rakni Orsi, illetve mindenki a közvetlen emberét rakja be, mert nehogy én kihagyjak valakit, ennek ez az egyetlen oka. Jó, tehát mindenkire azt kérem, hogy akinek van embere, akinek elindult embere ebbe a C9 challenge-be, azt tegye be, azt hívja meg ebbe a csoportba. Én elvileg meghívtam most a fő embereket, akkor a többiek meghívják meg a mindenki mindenkit, jó? Tehát szponzorvonalon keresztül fogunk meghívni, légy szíves, ezt így tartsuk be. Na, és akkor így arra gondoltunk, hogy nyomjuk meg így az év elejét, a Pistővel beszélgettünk, hogy akkor ma este legyen egy olyan képzés, amiben kaptok arra nézve is egy pici betekintést, hogy ez a decemberi hónap kinek hogy sikerült, illetve hogy egy olyan hölgyet kértem meg, akivel elkezdtünk, bár a csoportomban van 4,5-5 éve, de eddig nem dolgoztunk együtt, de másfél hónapja elkezdtünk egy picit erősebben együtt működve dolgozni, és hogy mitől lett egy picivel több a bónusza ebbe a decemberi hónapba. Tudjátok, ez a decemberi hónap mindig úgy telik el embereknek, ahogy eldöntik a hónap elején, illetve sokan úgy döntik el, hogy nem lehet üzletet építeni, és ez valójában egy picit igaz, mert most már elmerem mondani, december vége lezajlott, hogy valójában tényleg igaz, hogy, de ezt nem szoktuk mondani, hogy általában azoknak szokott jobban összejönni a decemberi hónap, akinek már van mondjuk egy fogyasztó köre, akinek van már nagyobb csoportja, és azok valóban több forgalmat tudnak realizálni. Lásd a Pistiéket, és itt hagy ragadja meg az alkalmat, hogy gratulálják nekik a Csermez bónuszhoz, mert nem semmi pontforgalmat bonyolítottak le így a decemberi hónapba, ugyanis nem engedték el, hogy majd ő elmondja, hogy mennyi pontot csináltak pontosan, de több mint 100 pont no managerivel zárta a Pisti ezt a hónapot, nem tudom, decemberi hónapot, és így meglett a cserünk, gratulálunk Pisti, ugye ez egy nagy fantasztikus teljesítmény. Na, úgyhogy, és ide kapcsolódik az, hogy a következő hölgy, akit felkértem, vagy megmutatja nektek számokban, hogy ebben a hónapban, hála Istennek nem mondtam el neki, hogy nem lehet üzletet építeni, és hát elég sok disztribútorit is csinált, mert hogy belépett embereket, vannak ilyen skifi emberek, akik belépnek decemberbe, és elindultak az üzletbe, és ezáltal, hogy közel 20 pontot csinált, supervisorként, azt hozzáteszem, tehát nem menedzser, hanem supervisorként 20 pontot csinált, ebből közel több mint a fele, 10, nem tudom, majd ezt pontosan majd elmondja Kati, hogy mennyi volt a személyes és a disztribútori, de közel 300.000 forintot keresett. És hát ha neked most éppen olyan problémád van, hogy mondjuk februárban kiszámláznál a cégnek valamennyi összeget, akkor figyelj majd oda Katira, hogy ő mit fog neked mondani. És mindezt úgy, hogy nem tudom, tudjátok-e, hogy a fodrász vállalkozóknak a decemberi hónap a legerősebb. Mert hogy hát mindenki akkor akar hajat csináltatni, ráadásul egyszerre. Ugye Kati, tehát hogy mindenki egy nap akarja, lehet, hogy 23-án a hajat becsavartatni, meg befestetni. Tehát volt dolga mellette, jó? Tehát nem úgy csinálta ezt a 20 pontot, hogy nem csinált semmit. Jó? Tehát, hogy mellette azért dolgozott vállalkozásában, és mellette így fölépítette ezt a 20 pontot, és nyilván most megyünk tovább, és ennek lesz nagyon sok eredménye még.
Úgyhogy akkor hallgassátok Varga Kati szupervájzort, hogy ő mit mond erről az üzletről, hogy mi volt decemberben. Szia, Kati! Sziasztok! Köszönöm először is a lehetőséget és a bizalmat, amit így az elmúlt másfél hónapban kaptam. Megmondom őszintén, hogy annyira fókuszban voltam, hogy meg akarom csinálni Karcsival így a menedzseri szintet, hogy igazából nem foglalkoztam abban, hogy december van. Ezzel a módszerrel, szisztémával, amivel most együtt dolgozunk, sokkal hatékonyabb a munkám. Azt nem mondom, hogy kevesebbet teszek bele, csak sokkal jobbak az eredmények, és ezáltal én sokkal jobban fel tudom magam pörgetni, ami szerintem látszik rajtam, amikor beszélek az emberekkel. Én az igazság, hogy kiírtam, csináltam egy ilyen PowerPoint-ot, megnyithatom, Karcsi? Jó, akkor megpróbálom megnyitni. Nem tudom, hogy látjátok-e. Látjátok, jó. Igen, igen. Na, én itt felírtam a saját pontomat. 18,867 lett. Látni, hogy 6,6 lett a személyes forgalmam. Ebből körülbelül egy olyan 1,5 pont az azért elmegy magamra, ajándékba vettem, stb. A disztribútori, az új belépőim az 4,605 pont lett. Itt van olyan, aki startcsomaggal indult, van, aki most gyűjtötte össze a két pontját, és ebből lett, itt látni, hogy ez már 110 ezer bruttó, sokkal magasabb összeg, mint mondjuk a személyesemből, ami összejön forint, és akkor alatta van a bónusz, a kétpontosok, ugye, akik már kétpontosként vásárolnak esetleg munkatársak, ebből ugye hiába lett magasabb a pontérték, maga a forintérték kevesebb, hiszen itt kevesebb a százalék. Azt el akartam mondani, hogy a disztribútornál ugye 23-25 százalékot kapunk, a bónusz a kétpontosokból 3 pontot, viszont én csináltam még egy ilyen kis képletet, hogy ugye nem 3%-ot kaptam, mert sajnos a kétpontosaim nem érték el a 4 pontot, ezért sokkal magasabb lett ugye a forint érték, ez a 63 ezer forint. De ez sem teljesen reális, ez a 229 ezer forint, méghozzá azért nem, mert ugye a saját kártyámon történő vásárlásnál ott volt egy 5,1 pont, ami ugye én megvettem X összegért pedig eladtam. Ott van egy árrés, én itt számolgattam, két napja számolom, ott körülbelül még egy olyan 90-80 ezer forint plusz van, ez olyan 310-320 ezer forint volt így a decemberem. És ez úgy jött létre, vagy úgy lett ez az összeg, hogy Karcsival novemberben, és aztán még decemberben is bemutatókat tartottunk, imádom, mert lehetne minden nap tizet tartani, én nagyon-nagyon élvezem a bemutatókat, és rájöttem arra, hogy muszáj bemutatózni, én is olyan vásárló vagyok, én nem szeretek interneten, de szeretem megfogdosni, kicsit megnézem, és Kacsi nekem azt mondta, azt tanította, hogy minden egyes hölgye vagy úr, aki eljön, az fél pont. Én először ebbe egy kicsit kételkedtem, de összejött. A két hónap alatt simán megvolt, nagyon sokan eljöttek. Volt, aki ott egy kicsit ilyen távolságtartó volt, ő azért egy startcsomaggal indult most decemberben. Az, aki a bemutatón hát nem mutatotta semmi jelét annak, hogy ez neki tetszene. És a másik, amit folyamatosan csinálok, az van egy ilyen vevő nyilvántartóm, én ezt vezetem, mindenkit szinte 99%-ba felkerestem decemberbe, hiszen itt volt az ünnep, most miért zoknit vegyen, mikor vehet egy fogkrémet, ami sokkal jobb, és így jött össze ez az összeg, illetve ezek a pontok.
de azt nem mondtam Karcsinak, hogy most a hétvégén is lett 2C9-es szem, ami ugye már a január, de ez is egy ilyen november-decemberi munkának az eredménye. Mert én már decemberben megkerestem őket ugye a C9-el, voltak, akik azt mondták, hogy hát most nem fér bele, azért újra felkerestem, és most hétvégén meg is rendeltük nekik. De nekem ez így jött össze, a bemutató, a kapcsolattartás, akkor, amikor nemet mond, az nem biztos, hogy igazi, nem, újra felkerestem őket, és hát tartom folyamatosan a kapcsolatot, és nekem, ami nagyon bevált, hogy tisztán és egyszerűen, ilyen teljesen, ahogy jön a szívemen a számon, úgy kérdezem, elfogadom a nemeket, mert én is mondok egy csomó mindenre nemet, és nekem ez így teljesen átlendített. Annyira élveztem az egész decembert, hogy igazából ma összesítettem a fodrászatot is, és ott is nagyon kimagasló lett az eredmény. Nem tudom, hogy fér bele ebbe a 20, nem tudom, néhány munkanapba, de meg lehet csinálni, és én tudom, hogy az én lányaim is meg fogják csinálni, még dolgozunk rajta, hogy elhiggyék magukról. Kati, annyit hagyj egészítsek ki, hogy itt, ha átmész a kettes oldalra, igen? Igazából ez a bónuszszáló számoló gépezet, ezt mindenkinek el tudjuk majd küldeni, hogy elföldítjön a csoportba, de ezt majd, ha valaki nagyon ért hozzá, át kéne állítani, mert ugyanis ez még 20%-on számol. Tehát ez még nincs benne a 25 vagy a 30, mert ugye neked már nem is 30, hanem 33, mert ugye, hogy neked a front belépőidből, a disztribútoriból 33%-ot kapsz, tehát valójában sokkal magasabb összeg még ott is, illetve az árést, ugye a saját kártyán lévő forgalom az ugye nem fedezi azt a 6,6-ot, hiszen itt egy másfajta rendszer volt még akkor ugye visszakaptuk a bónuszt, és nem úgy, mint most, hogy árést teszünk rá. Úgyhogy ez egy kicsit máshogy alakultak a számok. Ezért mondtam, hogy közel 300 ezer forint, és ugye egészen más. Annyi kérdésem ennek, Hati, hogy mi az, amin változtattál a november előtti üzletépítéshez képest? Mi az, amiről beszéltünk, hogy változtass, és mi az, amit megváltoztattál, hogy a többieknek egy picit így mondd már el ezt? Hát nekem, amin változtatnom kellett, az beszéltük is, hogy nem kliséket nyomok az emberekre, hanem mindenkire egyénre szabom, mindenkivel beszélgetek, kicsikét, én úgy érzem, hogy jobban elfogadnak, valahogy mintha kedvesebb lennék hozzájuk, és kibeszéltetem belőle, hogy mi a problémája. Most is kiderült egy hölgyről, hogy én minden áron akartam neki nyomni a térdére, mert fáj a térde, közben nem az érdekli, hanem a krémet, és ezt kell nekem fejben, és minden nap dolgozok. Szóval minden nap ideülök, csinálom, telefonálok. Ami nekem mumus, még olyan 50%-ban ugye az a telefon, de dolgozom rajta, kitartóan is, és Kacsi nagyon sokat segít bennem, és azt érzem, hogy a szóbani beszélgetések sokkal hatékonyabbak. Sokkal, sokkal. Személye, ha online ismerkedek valakivel, azonnal rá terelem arra, hogy beszéljünk, ha nem is találkozunk, akkor telefonon, és ebből volt most két regisztráltam, ugyanilyen 25-30 ezer forinttal regisztráltak, de regisztráltak. Lehet, hogyha nem hívom föl őket telefonon, és nem beszélgetek velük fél órát még, akkor ebből nincs semmi. Én is, ez nekem nagyon át kellett állni, mert nem így végeztem sajnos eddig, de mindegy, most már jó lesz. Tehát akkor jól értem, hogy akkor online keresed meg az embereket, amiről beszéltünk ugye annó, hogy vedd le az online felületről az embereket, és ne írogassál, hanem a hangoddal operáljál, mert hogy akkor van egy kétirányú kommunikáció, és sokkal gyorsabb. Tehát lehet, hogy nehezebbnek tűnik sok embernek, mert hogy ugye ott élesbe rögtön ugye ott vagy a terepen, és ott nem nincs időd arra, hogy gondolkodj a válaszon, de higgyetek el, hogy látjátok a Kati példáját, hogy pontosan sokkal gyorsabban fog működni, mert hogy az embereknek valahogy így jobban tetszik, szimpatikusabb még mindig. Meg ha nagyon belenézzünk, Pisti, ezt te is találtad, támaszt, én gondolom, hogy a network marketinget azt nem az online felületekre találták ki, hanem az a nappaliban épülő üzletre találták ki,
és a személyes, vagy akár a telefonbeszélgetésekre találták ki. Úgyhogy ezért is működik jobban. Kati, nagyon szépen köszönöm. Még csak egy pillanatot azt akartam elmondani, hogy ez a két hölgy, akit beregisztráltam, őket a Facebookon ismertem meg egy ilyen menopauzás csoportba, akiket bejelöltem, visszajelöltek, és elkezdtem velük kommunikálni, és rögtön a te javaslatodra megkértem őket, hogy beszéljünk telefonon, mert úgy sokkal gyorsabb, felajánlottam, hogy fölhívjuk, és rögtön mind a kettő lépett is. Szóval ennyi csak a Facebook, más nem. Egyébként meg akiket közvetlenül már ismerek, azokat mind telefonon. Igen, köszönöm szépen. Tehát ez legyen mindenkinek egy olyan jel, így erre az évre, hogy az emberek igénylik azt, hogy beszélgessenek velük, és nem irogatni az irogatásra. Az a baj, hogy az, tudod, vagy ráér, vagy nem. Lehet, hogy pont rosszkor írsz neki, lehet, hogy írsz neki, látta, te meg tiszta ideg vagy, hogy miért nem válaszol. Közben meg lehet, hogy volt dolga, közben csak ránézett, megnyitotta, te meg látod, hogy megnyitotta, és nem érted, hogy miért nem válaszol. És nem azért, mert nem érdekli, de közben egy csomó behatás éri, közben jön a gyerek, jön a férj, jön a különböző gond, és elfelejt visszaválaszolni. Tehát, és ilyenkor te meg úgy érzed, hogy most megint írjak rá, mennyivel gyorsabb lett volna, hogyha ezt 10 percet leveszíled vele. És ma már a mai tarifacsomagokkal, hát ezt nekem senki nem mondja, hogy sokba kerül. Jó? Tehát, hogyha valaki ezt mondja, akkor vegye elő azt, hogy a network marketing egy vállalkozás. Tehát legalább 8-10 ezer forintot fektesse már be az üzletből havonta, hogyha már így a telefon számláról beszélünk. De szerintem itt most, itt a 46 ember közül biztos vagyok benne, hogy több mint 90%-ának akár egy csomagja van, vagy olyan, ami 8-10 ezer forintból megvan, és tud telefonálni. Kati, köszönjük szépen. Hát látjátok, hogy lehet eredményt elérni még egy vállalkozónak is, aki el van foglalva, és decemberi hónapról beszélünk, amikor tényleg, hát mondhatjuk azt, hogy még egyszer üzletépítés szempontjából nem olyan erős hónapok, de mégis működik, hogyha valaki a fejében más tesz be, és te meg nem veszed ki, illetve én nem vettem ki neki ezt a fejéből. Nem árultam el, hogy hát Kati, majd decemberi egy kicsit nehéz hónap lesz, mert hát az nagy hülyeség lett volna, mert lából ölöm saját magamat, mert elhiszi. Tudjátok, milyenek a munkatársak, a hülyeséget elhiszik, amit meg komolyan mondunk, azt meg nem. Na, úgyhogy köszönöm szépen. És akkor én is készültem nektek egy rövid kis, megkérdezte a Pisti, miről beszélek, hát gyorsan összedobtam nektek valamit, hogy ugye én azt mondom, hogy miért érdemes most csinálni, és hogyha esetleg van nálatok egy ilyen füzet, aki volt kétnaposan, annak kéne, hogy legyen, akkor jegyzeteljetek, mert most olyan dolgokat fogok elmondani, hogy miért most csináld, mert van egy rossz hírem, ha te nem csinálod, akkor majd más fogja csinálni, és ő fog sok pénzt keresni, mint ahogy nagyon sok csoport dolgozik most a Foreverben, nagyon sokan nagyon jó eredményeket értek el az év végén, és én tudom azt, hogy itt, akik most itt vannak, mindenki képes lenne arra, hogy ugyanúgy ezt megcsinálja. Tehát, hogy miért gondolom azt, hogy most lehet 2021-ben üzletet építeni, főleg így az elején, egyébként nem tudom, mennyire tudjátok, hogy általában minden évnek az első 4-5 hónapja a legerősebb hónap üzletépítés szempontjából, ugyanis ilyenkor az emberek, tudjátok, újévi fogadalmakat hoznak, hogy új év, új élet, és ilyenkor meg lehet ezt lovagolni. Tehát lehet úgy rájuk írni az emberekre, hogy most új év, mit szólnál hozzá, hogyha most újként gondolkodnánk, tehát már ezt is fel tudnád használni egyébként a meghívó szövegedbe. És ugye a mostani helyzet, lássuk be, hogy bármennyire nem jó, de a mi helyzetünkben, a mi üzletünkben igenis jó, mert hogy nekünk a mi magunkra hajtják az embereket. Ugyanis az emberek keresnek B-verziót, keresik az egészségi problémákra a megoldást, vagy akár az immunrendszer erősítésre. Ezért most nagyon könnyen lehet üzletet építeni. Tehát aki most épít üzletet, az komolyan gondolom, hogy egy birodalmat tud felépíteni, ha komolyan veszi, és legalább napi 2-3-4 órát foglalkozik ezzel, és ha nem is egyben, de így összetettben, egyébként foglalkozva a Facebookkal, meg minden egyéb dologgal napi 3-4-5 órát is, de ha van képernyő időd, akkor meg tudod nézni, mennyi volt a telefon a kezedbe, és egyből fogod látni, hogy még keveset is mondtam a 4 órával. Jó, mert aki most épít üzletet, még egyszer, az birodalmat fog felépíteni, mert más meg nem dolgozik. Ugye, és nagyon sokan vannak olyanok, akik nyalogatják a sebeiket,
és remélem köztünk nincsen most ilyen, hanem mindenki komolyan fogja venni az üzletet. És van egy rossz hír még, ami jó hír is, meg rossz hír is, de más cégeknél is dolgoznak emberek, és a te ismerőseidet, na és ezt nem értik sokan, valahova be fognak lépni. Tehát valamelyik cég el fogja vinni az emberidet, ha te nem vagy gyors. Ugyanis az elejére visszatekerünk, hogy a B-verziót keresik az emberek, hát más cégeknek is vannak B-verziói, tehát lehet, hogy egy másik ember, a te ismerősöd fejébe az a verzió egy jó verzió, de ha te ügyesebb vagy, gyorsabb vagy, és mondjuk úgy dolgozol, ahogy kell, és javaslom itt a dtginf.com-ot, ott is a 7 képesség tréninget, hogy mindenképpen nézzétek legalább az első két videót meg, a jelöltek meg a meghívást. Ha ezt a kettőt jól fogod csinálni, akkor nem fognak beelőzni a konkurenciák, idézőesen mondom, mert nyilván nem konkurenciáink, de ha elviszik, ha te ismerősöd, akkor ő ott fog építeni üzletet, és hát most is látok egy csomó ismerősöm, nem mondom ki, mikkel foglalkoznak, de nagyon hülyén csinálják, ezt hozzáteszem, de őrlet, hogy mikbe lépnek be emberek, tehát hogy mikbe látják a fantáziát, nem voltam elég gyors, tehát nekem is már van ilyen ismerősöm, jó? És egyébként meg, ha nem dolgozol, akkor őszintén, akkor mit csinálsz helyette? Tévét nézel esténként, sorozatokat bámulsz, vagy napközben, tehát valamit úgy is kell csinálnod, és hogyha már eléggé unod a munkahelyedet, mert itt a legtöbben még dolgozzak valahol, akkor meg ez egy kiút lehet a munkahelyedből, hogy egy idő után, hát figyelj, itt van Katinak a példája, ha már 250-350 ezer forint között keresnél, az már azért, ha még vállalkozásban is csinálod, már simán meg tudnál adni akár 2-3 kilót havonta, és még mindig látod supervisorként, tehát nem vagy még igazgatói szinten. Jó? Hát ezért nagyon fontos, hogy ne tévézzél, amiket csináld, mert most sokkal jobban megéli anyagilag, mint nekünk, mikor mi kezdtük. És erre, hagyd mondjak egy pár példát nektek. Régen, mikor én kezdtem, akkor még ugye 2 pontból 5%-ot kaptunk. 5-öt. Na akkor most figyeljetek, egy dobozból megnéztem, 8000 forintot kaptam. 8000 forintért voltam képes behozni. Jó, nem került ennyi a doboz, azt hiszem 90000 forint, hogy mennyi volt. De ugye akkor az euró 230 forint volt, sőt, még akkor azt hiszem dollár volt, mikor én beléptem. És ugye nem volt diszkont árés. Tehát mi ugyanannyi vette meg egy régi ember, amikor én csatlakoztam, mint én, és én 5%-ot kaptam bőle. Tehát egyszerűen őrlet, hogy most ti 2 pontból, ha nem is vagy 4 pontos, bár ha dolgozol, akkor nem lehetsz nem 4 pontos, 25%-ot minimum fogsz kapni, ami 55-60 ezer forintot fog neked jelenteni a mostani eurón, mert hogy még a diszkontárésből kapsz ráadásul. Hihetetlen, hogy milyen lehetőségetek van. És egyszerűen ez, amiben ha belegondoltok, hogy most 7-8-szor többet lehet keresni, mint mi kerestünk annak idején, akik a régiek ülnek itt, és igazából egy sokkal nagyobb piacon, és tegyük hozzá, hogy akkor még, hát most magunk között vagyunk így munkatársak, még fikázták az emberek, hogy alójé, hát az micsoda meg fog ez még maradni jövő hónapban, meg ez még jövő évre lesz. Tehát, hogy nem mertek az emberek tervezni ezzel az üzlettel, mert úgy voltak vele, hogy nem tudják, hogy lesz-e jövőre. És azért 23 éve itt vagyunk, sőt, ebben az évben 24. éve itt vagyunk, jó? És 43 éves a nem sokára a cég. Tehát tényleg, hogyha ezeket mind elmondjátok, és ezeket betartjátok, nem lehet olyan, hogy ez az üzlet ne jön össze. És tudjátok, itt van a gyorsaság. Én kitettem egy posztot, nem tudom, kiolvasta, hogy ezt az egész üzletet csak úgy fogod tudni felpörgetni, hogyha gyors vagy. Tehát, hogyha nem napi 1-2 embernek mutatod meg, nem napi 3-4-nek mutatod meg, hanem napi 5-10-nek, de minden nap, akkor biztos, hogy fel fog gyorsulni az üzleted. Ha nem, akkor sajnos, figyelj, tényleg nem fognak bejönni az emberek, mert te kit követnél? Egy olyan embert, aki csiga módjára éppen azt mondja, hogy hát figyelj, csináljuk, de ilyen baromi lelkesen. Vagy olyan embert, aki süt, aki az emberédet be fogja hozni neked, aki érted dolgozik, aki azt mondja, hogy oké, csináljuk. Na, ha ilyen emberré válsz, akkor fognak követni az emberek. Tehát akkor nem tudod levakarni az embereket, komolyan mondom. Úgyhogy ezért gondoltam, hogy ezt a pár dolgot elmondom. Így útvala valóda, aki 2021 év elején, remélem, hogy megfogadjátok, és itt ebbe az évben
akkor robbanás lesz a csoportban, hogy csak úgy lesünk. Úgyhogy további sok sikert kívánok mindenkinek, és akkor átadom a Pistinek a szót. Hát köszönöm szépen, fantasztikus dolgokat hallottunk. Ha belegondolok, hogyha én ezt kivetítem egy évre, amit a Kati most így realizált, egy kis zsebpénzt, 12x300 ezer forintról beszélünk, az 3 millió 600 ezer forint. Oké? Egy év alatt. Tehát most csak ebben gondoljunk bele, és kinek ment el gyorsan ez az év fölmeríteni a kezét? Hihetetlen. Képzeljétek el, hogy most számolta össze Anita is éppen egy fél órája. Ugye ő januárban 8 ponton állt, amikor... 18. Igen? Uh-huh. 19. Jó, de a januári bónuszod az nem... 44 ezer forint volt a januári bónusza. És mostanáig ebben az évben több mint 5 millió forint volt a bónusza. Összeadva. Elképesztő. És hirtelen eszembe jutott, na jó, de hol van? De aztán rájöttem, hogy ezt egy külön számlára eldugtuk. Úgyhogy, de az a lényeg, hogy az ember nem gondolná, hogy mennyire, hogy ez így egy év alatt hogy össze tud adódni. Sok ilyen különböző számítást láttunk már a Facebookon, így küldözgetik emberek, hogy mennyi cigizel, 40 ezer egy hónapban mondjuk, és az egy évben, mit tudom én, 500 ezer, 20 év alatt egy lakására. De most hogyha ezt ugyanígy kivetítjük erre, tehát ilyen 3-5 millió forintokat így pluszba, ha valaki egy év alatt meg tud keresni, az 10 év alatt 30-50 millió forint. Oké? Okay. És 10 év is rohadt gyorsan eltelt. Hát a múlt héten született a Levente, és már 14 éves. Komolyan mondom, elképesztő. És na, tehát ez ennyire sajnos, vagy nem tudom, egyszerűen ez egy tény, hogy így megy az idő. És éppen ezért nagyon nem mindegy, hogy hogyan éljük meg ezt az időt. És akkor itt visszakanyarodnék megint egy kicsit ugye a célokhoz. Mert ugye azt az elején ott feszegettem egy kicsit, hogy igazából az élvezi az életet, az boldog, akinek vannak céljai, és el is éri azokat nyilvánvalóan. Ezért fontos az, hogy az ember megtanulja, hogy hogyan lehet elérni a célokat. És nagyon fontos dolgot fogok most mondani. Ez az, amit a legtöbb ember nem akar elhinni, mert itt a hitről kell mondanom pár szót. Ugye mit is jelent a hit? Egy olyan dologban, egy olyan dolgot elfogadni, amiben te nem vagy bizonyos. Ugye? Az a hit. Mert hiszen, ha bizonyos lennél benne, már nem úgy hívnánk, hogy hit. Tehát akkor nem elhinnéd, hanem tudnád, hogy az úgy van, igaz? Tehát nagyon nagy különbség van itt az között, hogy valaki hisz-e valamiben, vagy valaki tudja, hogy az úgy van. Oké? Okay? Mert a hitet mindig nagyon könnyű megingatni. De aki meg tud valamit, azt rohadt nehéz. Az csak ugyanolyan súlyú tényekkel lehet nem is megingatni, hanem akkor az úgy ki fogja cserélni a fejébe ezt a dolgot. Figyú, eddig én úgy tudtam, hogy ez így van, most már meg így tudom. De itt a hit nem játszik szerepet. Oké? Okay? Na most a céloknál ugyanez a helyzet, hogy az emberek azért nem tűznek ki egy részük célokat, mert nem hiszik el, hogy el tudják érni. Ez igaz lehet? Tehát egyszerűen nem hiszik el. Na most én ezt szeretném egy kicsit lebontani mindenkinek a fejében, hogy itt nem az az ember ér el célokat, aki elhiszi, hogy ő el tudja érni. Rendben? Mert van olyan, hogy ő simán elhiszi, hó, én mindent el tudok hinni, ugye hány embert, ó, én elhiszem, meg tudom csinálni. De nem teszi meg a szükséges lépéseket, és nem fogja elérni, pedig ő elhitte, ugye? Biztos, hogy egy csomó emberrel találkozhatok már ilyennel, hogy hát ő elhitte, hogy ő meg tudja csinálni, nem ért el. Aztán jövőre megint elhiszi,
És megint nem tesz lépéseket, és megint csak nem éri el. Aztán 20-30 év után, nyilván egy idő után már nem fogja elhinni. Oké? Okay? És nyilván sokatokkal volt már így, hogy kitűztek célokat, nem értétek el, és ezért úgy gondoljátok, hogy nem lehet ezeket elérni. De egyetlen egy oka volt, hogy ez a hitre volt bízva. És én azt szeretném, hogyha most nem a hitre bíznátok ezt a dolgot, hanem egyszerűen, ugye szoktuk azt mondani, hogy amikor elképzeled, hogy mit szeretnél, akkor neked nem kell elhinni, hogy az megtörténni fog majd valamikor egyszer. Neked csak csinálnod kell, oké? Okay? Tehát egyszerűen csak fogadj szót a szponzorodnak, amikor azt mondja, hogy képzeld el, hogy hogy szeretnél élni 5 év múlva. Érted? Minket az nem érdekel, hogy elhiszed-e vagy nem. Minket az érdekel, hogy megcsinálod-e vagy nem. Érted? Mert azt már tudjuk, hogyha valaki megcsinálja, és sokat gondol arra, amit szeretne, az meg fog történni. Vagy részben meg fog történni, attól függően, és ez az egyetlen ok, vagy az egyetlen változó, hogy hányszor képzeli el az ember egyébként, mert ha minél többször elképzeled, előbb-utóbb rá is veszed magad egyébként, hogy tegyél is lépéseket ez ügyben, és éppen ezért ugye mindenkit arra biztatok, hogy így házi feladatnak, hogy igenis mindenki kezdjen el álmodozni azon, hogy hogyan szeretne élni 5 év múlva. Hogyan szeretne élni? Egyszerűen csak egy életképet kéne elképzelni. Oké, okay? Erre mindenki képes szerintem, és nem azt kérem, hogy higgyétek el, hanem egyszerűen csak képzeljétek el, hogy hogyan akartok élni 5 év múlva. Oké? Okay? Ez egy álomkép, és ezt szeretném, hogyha minél többször képzelődnétek ezzel kapcsolatban, és utána néhány olyan konkrét dolgot egyszerűen szeretném, hogyha mindenki felsorolna majd magának, hogy mondjuk 1 év múlva, tehát hogyha mához 1 év múlva itt beszélgetünk, hogy ki miket szeretne addigra elérni. És hangsúlyozom, nem érdekel, hogy elhiszi-e vagy nem. Nem ez a kérdés. Miket szeretne elérni? Oké? Okay? És abból ki kéne választani a legfontosabbat. Jó? Ki kéne választani a legfontosabbat, és egyszerűen az lesz a feladat majd, hogy arra egy tervet kell csinálni. Oké? Okay? Mert egyik részből azok érik el a céljaikat, akik elképzelik őket. Oké. Okay. Elég nagy eséllyel ezek közt az emberek között lesz olyan, aki el is éri. De meg lehet duplázni vagy triplázni az arányt akkor, hogyha tervet is csinálunk rá. Oké? Okay. Mert ha tervet csinálunk rá, és ez a következő lépés, egyszerűen egy tervet kell rá csinálni, hogy hogyan tudnám én azt elérni. És itt megint csak semmi köze nincsen ahhoz, hogy valaki elhiszi, vagy nem. Egyszerűen ez egy lista a lépések sorozatáról. Oké? Okay? És visszafelé kell haladni. Tehát valaki most, mit tudom én, van neki 5 vagy 10 pontja, vagy akár 20, meg kell fogalmazni, hogy 1 év múlva mennyi pontot akar. És félretéve azt, hogy de vajon elhiszem-e, nem érdekel. Mennyi pontot akarsz? 100-at. Oké, okay, 100 ponttal 1,5 millió forintot lehet keresni havonta. Igaz, Kati? 100 pont legalább. Oké. Okay. Jó, akkor erre kéne egy terv, hogy ez miből tud összejönni. És itt jön képbe a szponzorotok, aki meg ezt meg tudja mondani. Oké? Okay? Tehát, hogyha például engem megkérdezne valaki, hogy tud ő 100 pontot csinálni, én erre azt mondom, hogy kell 5 olyan supervisor, mint a Kati. Igaz? Mert 5x20 az 100, és akkor nem beszéltünk arról, hogy ki mennyi személyes pontot csinál. Jó? Mert azzal lehet, hogy 10 pontot már ki lehet belőle pipálni. Jó? De itt ez a lényeg, hogy kell 5 jó ember. Oké? Okay? És az, hogy hány hónap alatt tud egy jó ember 20 pontra fölmenni,
ezt mindenkit magára bízom, de én azt gondolom, hogy 4-5-6 hónap alatt el lehet érni a 20 pontot, nem? Hogyha valaki most indul, simán. De ha 8 hónapot adunk neki, úristen, belegondolok, 8 hónapot adjunk neki, akkor is még 4 hónapod van arra, hogy megtaláld ezt az 5 embert. Igaz? Tehát havonta 1,2 embert kéne megtalálni, ha úgy vesszük, de ez általában nem úgy szokott történni, hogy minden hónapban találunk egy embert, hanem elindulunk, baromi sok emberrel beszélünk, és lehet, hogy 2 hónapig nincsen semmi, de nem hagyjuk abba, már beszéltünk 100 vagy 200, 300 emberrel, és egyszer csak hirtelen egy hét alatt beesik az a 4-5 ember. Oké? Ez így szokott történni egyébként, azért, mert addigra megfelelő mennyiségű ember van átrostálva. Jó? Tehát én azt mondom most, hogy bárki, akinek most csak, aki most indult, 0 pontja van. 1 év múlva simán lehet 100 pontja. Mert csak annyi kell hozzá, hogy legyen 5 szupervájzora, aki csinál 20 pontot. És arról nem is beszélünk, hogy rá egy évre ez az ember scoring manager, és kereshet 3 millió forintot is akár, ha van 5 menedzsere, akinek van 60 pontja. Jó? Tehát megint min múlik? Nem azon, hogy elhiszed-e, hanem hogy milyen tervet csináltok erre, és hogy hogyan lesz az a végén kiszámolva, hogy neked napi szinten hány emberrel kell beszélned ahhoz, hogy 3-4 hónap múlva legyen 4-5 indulód. Oké? Erről beszélünk. Tehát egyáltalán nem skifiről, mert mindenkinek volt már ennyi indulója szerintem, vagy mindenkinek volt legalább egy indulója, csak nem lett megötszörözve az a munka, amit ehhez mondjuk, hogy 5 ilyen ember legyen, meg legyen ezt csinálva, oké? Tehát ennyit kell csinálni, megint hol tartunk? Nem a hitről beszélünk, hanem arról, hogy meg kell tervezni, és hogyha a szponzoroddal te ezt megtervezed, hogy gyakorlatilag mit kell csinálnod, akkor ki fog derülni, hogy erre a hónapra alig kell valamit csinálni. Oké? Nem kell sokat csinálni. Egyszerűen csak folyamatosan, hónapról hónapra a tervet kell megcsinálni. Nem voltak hülyék régen ezek az 5 éves terves baromságok sem, csak ugye az volt a baj, hogy hülyeségek voltak megtervezve, mint a rizs termelés, meg ilyenek. De alapvetően nem a tervekkel volt soha, nem a tervszerűséggel volt probléma. Mindent meg lehet tervezni, és a végén ki fog derülni, hogy olyan lépések állnak az elején mindig a láncolatnak, amit nagyon könnyen bárki meg tud csinálni. Oké? Lehet, hogy csak annyi, hogy minden nap jelölj be X embert, ki tudja. Csak ne felejtsük el, mert a Facebook piszkosul jó arra, hogy ismerősöket találjunk, de hogy minél előbb tépjük át őket a vezeték másik felére, ugye, mert ez itt a lényeg, hogy minél előbb tudjunk vele emberi kapcsolatokat teremteni, és nem arról van szó, hogy mi nem szeretjük az online munkát, szeretjük, csak azt kell csinálni, ami működik. És gyakorlatilag keverni kell ezeket, oké? Tehát az embernek ma egy kicsit rugalmasnak és univerzálisnak kell lennie, és alkalmazkodni kell tudni a változó körülményekhez, oké? Illetve hát ez mindig is így volt. Tehát mindig azok az emberek tudtak talpon maradni, akik az adott helyzetből kihozták a lehető legjobbat, és mi is ezt tesszük, oké? Jó, tehát itt ez a rendkívül fontos, hogy felejtsétek el a hitet, oké? Nem érdekel az, hogy ki miben hisz, ez teljesen az ő magánügye, de az üzletben nincs helye a hitnek, oké? Itt nincs erről szó, itt arról van szó, hogy mit kell megtennem, mi a következő lépésem ahhoz, hogy elérjem azt, amit én szeretnék. Oké? És akkor, hogyha megvan ez a következő lépés, megcsinálom. És utána lehet esetleg, hogy mit tudom én, 10 ilyen lépést teszek, és lehet egy önvizsgálatot tartani, természetesen nyilván a szponzorral, hogy figyelj, ezeket csinálta, mennyi eredmény lett, változtassunk-e, vagy csináljuk tovább ezt így, ahogy van. Oké? Ez jó, hogyha van egy ilyen kontroll,
Mert lehet, hogy a szponzorod azt fogja mondani, hogy hát ez egy tök jó eredmény arra, amire te úgy gondolod, hogy az nem jó. Mert ő már látja, hogy az az arány nem olyan rossz. Igazából csak többször kell csinálni. Jó? Ha meg valamit sokszor csinálsz úgy, hogy nincsen eredmény, akkor kérlek, változtass. De akkor is beszélni kell erről, okay, hogy mit változtass, mit nem, és akkor meg fogjuk, végén ki fog derülni, hogy mit kell csinálni. Okay? Tehát a célokkal nincsen nagy faxni, egyszerűen az van, hogy ki kell venni ezeket a hit dolgokat ebből a kérdésből, hogyha ha túl nagy egy cél, és, ne, és úgy gondolod, hogy hú, hát ez nagyon nagy falat, meg kell vizsgálni, hogy ha lebontjuk kisebb lépésekre, akkor is nagy falat-e, mert lehet, hogy akkor azt mondod, hát figyelj, innen nézve már, hogy így visszafejtjük, hát így végül is nem is egy olyan nagyon nagy dolog. De ha az jön ki a végén a visszafejtésnél, hogy azok a lépések, amiket meg kell tenni, nem férnek bele az idődbe, akkor mondd meg, mi az, ami belefér, és az lesz kivetítve egy évre, és az lesz a célod. Érted? És azt el fogod érni. És akkor meg lesz előbb-utóbb a magabiztosságod is. Főleg, ha meg is tanulod mellette azokat a dolgokat, amiket kell. Mert ugye erről beszéltünk, hogy ez kell a magabiztossághoz, hogy te neked kell a kompetencia, a hozzáértés, és kell valamennyi sikerélmény is. És van itt egy kérdés, bár azt gondolom, hogy lehet, hogy meg fog mindenki lepődni, szerintem ő saját magával dolgozott a legtöbbet. A Kati, ugye láttad a kérdést? Igen, láttam a kérdést. Összesen 4 emberrel dolgozunk most így együtt, de 2 pontosaim azért jócskán vannak, akik tudom, hogy nem akarnak még dolgozni, de vásárlók, ilyen 1 pontokat, másfeleket azért vásárolnak rendszeresen. Uh-huh. Szuper. Na, hát ehhez is kellett nyilván egy kis idő, hogy ez kiépüljön, de azt gondolom, hogy itt mindig az számít, amikor valaki azon gondolkozik, hogy szüksége lenne neki néhány jó emberre, ugye akkor mi mindig a legfontosabb? Először is meg kéne határozni, hogy mi számít neki jó embernek, igaz? És utána meg kell vizsgálni, hogy ő maga megfelele annak, amit ő szeretne. Ez így oké? Okay? Tehát, mert nagyon sokszor hallom, amikor mondják munkatársak, hogy nem találtam még jó munkatársat. Na rendben van, de te magadat megtaláltad? Mert ugye ez mindig az első kérdés, hogy te olyan vagy-e, mert az a helyzet, hogy mindenki csak olyat tud szponzorálni, vagy beléptetni, aki olyan, mint ő. Vagy nálánál lehet, hogy kicsit kevesebbet csinál. Ha valaki szorosan együttműködik a szponzorával, lehetséges, hogy jobb embert is be tudnak együtt ketten léptetni. Ez lehetséges, és kívánatos is. Viszont alapvetően igaz az, hogy az ember olyat tud behozni, mint amilyen ő maga. Ezért legfontosabb az, hogy mindenki saját maga váljon a lehető legjobb hálózatépítővé először. Oké? Tehát saját maga csinálja meg, tanuljon meg egy csomó dolgot, kezdjen el dolgozni annyit, amennyi szükséges, és akkor érdekes módon szinte így a semmiből előpattannak azok az emberek, akik szintén majd olyanok lesznek, de mindig ez a kulcs. Tehát sose felejtem el, amikor a Tóth Sanyit nagyon szerettem mindig, amikor előadásokat tartott, és akkor az egyik előadásán így kinyújtotta a kezét, és így mondta, hogy ki a felelős, és akkor így mutatta, hogy te, mindig az, és akkor mondta, hogy igen, mindig az a felelős, akire több ujjam mutat. És akkor megnézem, hány új mutat magamra. És akkor 3, ugye? És előre meg csak 1. Tehát, hogy nagyon érdekes. Persze ezek nem mindig tetszettek nekem, borzasztó
rossz volt a feltételezés, hogy én lehetek az oka, én a dolgoknak. Igen, ez a legfontosabb felismerés talán, hogy az ember azt mondja, hogy hát nekem kell akkor egy kicsit változnom, és nekem kell megtenni dolgokat. De az biztos, hogy minden anyag a rendelkezésetekre áll, hogy jól működjön az üzlet. Mindent meg tudtok tanulni, mert minden készen van igazából, és alapvetően még egyszer erre szeretnék mindenkit kérni, hogy az első feladat, hogy kezdjen el azon ábrándozni és álmodozni, jaj, de szép cica, hogy ott van egy szép fehér cica. Igen, tehát, hogy kezdjen el arról ábrándozni mindenki, hogy hogyan szeretne élni 5 év múlva. Egyszerűen egy életképet kell elképzelni, mit lát az ember, amikor kinéz a fejéből maga körül. És nagyon fontos, hogy ezt úgy csinálja meg, hogy közben élje át ezeket az érzelmeket is. Tehát, hogyha én kinézek az ablakon, és látok ott egy tengerpartot, akkor éreznem kell azt az érzést, hogy én ott vagyok. Akár a szellőnek a fújását a bőrön, vagy a tenger morajlását, vagy tehát minél részletesebb a kép, annál jobb. Tehát ez nagyon fontos, hogy legyen egy ilyen hosszú távú álomkép, hogy hogyan szeretne az ember élni. És ezek után mindenképpen ez ennek az 1 év múlva, amit szeretnék elérni, ez majd a része lesz ennek egyébként, mert majd a következő évek meg majd tovább fognak ugye menni, de amit 1 év múlva el akarok érni, azokat a dolgokat egyszerűen össze kell szedni, többet is, minden tekintetben, ház, kocsi, nyaralás, akármi, pénz, havi jövedelem, stb., és meg kell nézni, melyik a legfontosabb ezek közül, és arra egy tervet kell csinálni. Mindenképpen tervet kell csinálni, mert ezeket a lépéseket kell majd megtenni, amik ebben a tervben lesznek, és akkor nem érdekes, hogy most elhisszük-e vagy nem, oké? Tehát, mert hiszen a végén lépések lesznek, amit meg kell csinálni, és kész. Jó? Tehát én így kezdésnek ennyit mondtam volna erre az évre, nem akarok túl sokat beszélni most, mert holnap már kezdődik a suli. És igen, a start dolgot is majd összehozzuk. Feltehetőleg a 16-17-i hétvégén lenne célszerű, ugye, mert a következő hétre még nem biztos, hogy össze fogjuk tudni hozni, de majd mindenképpen ezzel kapcsolatban lesz úgyis majd tájékoztató. Az biztos, hogy hétfőn és csütörtökön továbbra is fogjuk csinálni ugye az online képzéseket, illetve a bemutatókat, majd új arcokat is fogtok látni remélhetőleg. Úgyhogy továbbra is akkor hétfőn termékbemutatóval fogunk kezdeni, ha minden igaz, csütörtökön pedig üzleti bemutatóval. És én azt hiszem, hogy most lassan akkor be is fejezném. Nem tudom, hogy Karcsi, akarsz-e valamit még mondani? Nem, ennyi, igen, a hétfőn csütörtökön voltam. Jó. Szóval ide minden oké. Oké. És akkor az első cél az a C9. Jó? Illetve az, hogy megfogalmazzuk azt, hogy az év végére ki mit szeretne elérni. Jó, ez is egy cél, hogy megfogalmazzuk. És már akkor is megveregetheted a válladat, hogyha tudod, hogy év végére mit akarsz elérni. És a következő cél, az pedig majd az lesz, ami rákövetkező egy napon belül meg is kell tervezni. Igen, igen, és ez a foreveres határidő napló, ez rendkívül jó, mert az elején ott vannak a célok, éves célok és havi célok is. Úgyhogy nagyon jól lehet használni ezt a kis füzetet. Oké? Na jó, hát akkor köszönöm a figyelmet mindenkinek, és egy sokkal jobb évet kívánok most erre az évre, mint ami most volt. Rengeteg utazással és minden egyébbel együtt, jó? Úgyhogy minden jót nektek, szervusztok, és jó nektek. Sziasztok!